Érted? És amikor ő felszívja magát, akkor 6-szor akkor, mint én. Most mi van? Na. Ez majd azért vág ki az elejéről. Sziasztok, gyerekek! Ez az online mélyvíz, helyett a májusi, júliusi mélyvíz. Neked van mikrofonod? Kéne? Nincs, de van. Mert kéne? Ja, oké. Akkor te konferáltad be. Na, gyere! Sziasztok, ez itt a... Júliusi mélyvíz. És már a júliusi gés van. Ha nem láttatok ezelőtt 5 percnyi anyagot, akkor sajnos kivágtam a legjobb részeket, amit Matteo és Eszkin beszélgetett a hidroglóbusz méretű melleivel, de inkább visszaadom nekik, mert most ők jönnek. Szépen. Te figyelj, most nem hozol be valami kaját? Nem, szerintem egyébként ott a kaja, viszont szerintem teljesen indiszkoráltak vagytok, amilyet, hogy nem szívára mondtad a sarokba. Főleg, hogy most az ultimate zavaró ember bejött. Igen, az ultimate. Nem akasztjuk ki a cuccot? Komolyan? Bazd meg, megnézem. Komolyan. Szerintem ezt is vágni kéne, vagy így kezdjem el bemutatni, vagy mi? Nem azon az oldalt van, hanem ottan. Ja, hát... Nem. Jó, hogy tegyünk fel a kérdésre. Most már. Vigyázz, ne úgy üljögél föl csusszan. Szóval. Tehát. Nos. Fred beköszönt, ja. Akkor, hát sziasztok, ez itt a júliusi mélyvíz, a DVD-s kiadás, ami azt jelenti, hogy még jó pár évig megmarad az utókornak, míg ugye az online szerver halálnak köszönhetőnek bármikor elszállhatnak. Úgyhogy ezt így kiemelten kezeljük most ezt az adást. És ez így mit fog jelenteni? Ez egy jó kérdés. A végére mondjuk megszabadulsz a pólódtól. Nem. Hát akkor ez mégsem lesz egy kiemelt adás, hanem a szokásos hardveres mélyvíz, ahol szokás szerint megint két termék van. Tényleg látszódik a másik egyébként? Nem látszódik, hát másfél termék van. Oké, tehát akkor eleinte most még csak pont egy termék van. Pont az a lényeg. Van. Igen. Szóval... az újságban, azt hiszem, a júniusiban, igen, ott bekerült a vásárlási tanácsadóba a Toshibának az új, hát, multimédiás és gamer Notes gépe, a Cosmio családnak a legújabb, mondhatni egyik legerősebb tagja, ami ugye pittyeg is, ha Eszkin hozzáér, csak akkor pittyeg, ha ő ér hozzá. Ez ilyen jelzés, hogy ha az érintőpadot megnyomod, akkor ugye tényleg megnyomtad. És egyébként ezt nem lehet kikapcsolni, tök idegesítő? Ez egy jó kérdés. Szerintem biztos. Szóval akkor van ilyen érintőpadja. Igen, ezt majd mutatjuk egyébként közelről nektek. Ami mindenféle ilyen, na jó, nem sok dolgot tartalmaz, de elsősorban az alapvetően multimédiás vezérlő ilyen parancsokat, tehát előre-hátra tekerés, hangerőadás, stb. Illetve ott lehet ugye némítani is a hangszórókat. Átjövök oda, hogy lássak én is valamit. De úristen, most bomlik minden. Nyet. Jó, de várjál, most nem látszódol szerintem. De látszódom. Nem. Nem látszódom? Flat. Mindegy. Most a fejed belül. Most nem látszódom. Jó, akkor most belóg. Jaj, de szép. Ez mi az Isten? Jaj, oké, gomb. Szóval, tehát ez az X500-as újdonság, ami annyira nem is újdonság, egyébként körülbelül fél évben már piacon van, csak hazánkban viszonylag keveset árulnak, illetve adnak el ebből a gépből, ami nem véletlen, hiszen 500 000 forint. Fél millió forint. Így van, ez 500 000 forint. Aminek az egyik oka az nyilván, amit már említettem, hogy ugye egy nagyon erős multimédiás és gamer notes gépről van szó, a másik pedig ugye a hardveres képességek tárháza. Ugye rögtön láthatjátok, hogy egy baromi nagy kijelzőt kapott ez a notes gép, ami egyébként 18,4 hüvelykes panel. Más gyártók erre a képátlóra már képesek full HD-s kijelzőt tenni. Ott van a képünk egyébként, nézd. Azt a... Most integetjük. Akkor most csak belúgok. Ez egy zseniális tévéadás lesz egyébként. Fú de király. Szóval, tehát az X500-asnak ez a konfigurációja, ami egyébként a 11W milyen típusjelzést viseli, ez nem tartalmaz full HD-s kijelzőt, mégsem. Ez egyébként nagyon vicces, és egy egészen ilyen morbid felbontás van, 1680x934. Most láttam még olyat soha. Igen, ez így eléggé furcsa ez a két szám együtt. Ettől függetlenül 16:9 a kijelző, tehát mozizásra azért alkalmas. De nagy kár egyébként, hogy a full HD-s filmeket, akár Blu-ray-ről van szó, azt ugye így nem tudjuk teljes pompájában megjeleníteni ezen a képernyőn. Ami azért is fájó egy picit, mert amúgy ebben a gépben Blu-ray író is található.
ami azért bizony döfi, egy hatszoros írási sebességre képes egység, mivel nyilván ugye egy és két rétegű lemezeket is írhatunk, természetesen le is játszhatjuk a filmeket vele. Egyéb szempontból pedig nyilván a csúcsot képviseli, ugye egy mobil Core i7-es processzor van benne, 8 GB memória. Hogy mennek rajta a játékok? A játékok igen jól, ami elsősorban ugye a processzornak, illetve az Nvidia GT360M, ez a GTS 360M grafikus kártyának köszönhető, ami körülbelül tudásra valahol ott a, ha még emlékeztek a 8008 GT-re, illetve a 9006 GSO asztali kártyákra, akkor valahol ott helyezkedik el. Nyilván ugye hát az akkor teljesen jó, nekem 8008 GT-s van. Persze. Úgyhogy tök jó sebessége van, ráadásul ugye natív felbontásban tudja igen jó képkocka per másodperc értékekkel futtatni akár a legújabb játékokat is, nyilván nincs DX11, de talán ez nem annyira zavaró hiányosság, illetve ugye a 8 GB RAM az igen segítő akár ugye több alkalmazás, illetve ilyen újabb játékok futtatásánál is, de ami nagyszerű igazából ennél a Note S gépnél, a Blu-ray írót leszámítva, az az, hogy ugye a háttértárolást úgy oldotta meg a Toshiba, hogy a rendszer az egy 64 GB-os SSD-ről indul, még az adatoknak, illetve ugye tetszés szerint a telepített programoknak egy 500 GB-os SATA merev lemez ad helyet, ami azért így ad megfelelő kapacitást is ez a páros, illetve sebességet is ugye az SSD révén. Egyéb tekintetben ugye adatkommunikáció, NS, Wi-Fi, Bluetooth, ugye gigabites vezetékes, hálózati vezérlő, illetve található rajta ugye HDMI kimenet is, meg ugye egy csomó erre a nagy vázra ugye azért féltrendesen mondjuk USB csatlakozó is. De amiről még nem beszéltünk, az a multimédiás vonal. Ugye a vezérlőpanelt itt már csipogtatta Eskin, úgyhogy ezt már nagyjából már láthattátok, meg ismeritek. De ugye minden Cosmio Note S gépnek a sajátossága az a Harman Kardon hangrendszer, ami jelen esetben sztereó hangrendszer egyébként. Hát ugye ez egyfajta minőséget jelent, ugye ez a név azért ismerős a hi-fi rendszerek világából, most a Toshiba ugye ennél a termékcsaládnál ezt használja már évek óta. Nem mondanánk, hogy egy olyan nagyon egetrengető, falakat lebontó hangminőségről van szó az ilyen Note S gépes ugye hangszóróknál, ugye adott esetben ugye ezeknél, de mindenféleképpen átlagon felüli a hangminőség, akár ugye ha filmezünk, akár ha játékokat nézünk, de hát nyilván ha valaki ugye a Blu-ray filmezést ezen a Note S gépen kívánja űzni, akkor talán érdemesebb külső hangszórópárral feldobni ugye a Note S gépnek a mond hangerejét. És ami még ugye fontos, az itt van egy, az maga a touchpad, ami egyébként multitouch parancsokra is képes. Ezt most sajnos nem tudjuk megmutatni nektek, mert ez egy végleges kereskedelmi forgalomba szánt darab, tehát konkrétan egy disztribútortól került ide hozzánk. Nyilván el szeretnék adni majd később, de ugye ilyen alapvető zoomolási, forgatási, illetve görgetési ugye rutinokat azért tud ez a touchpad. Úgyhogy ha valaki erre ráérez, akkor egész könnyen tudja vezérelni akár a tapipadon keresztül is ezt a gépecskét. Ugye így a végére maradt az, hogy egyébként hogy néz ki. Pont a dizájnt akartam megemlíteni, mert igen, ahogy nézem, gyönyörű. Zárni ezeket. Nem emlékszem pontosan, hogy másfél-két évvel ezelőtt megmutattuk-e nektek az X300-as Cosmio gépet, ami nem volt ekkora, egy kicsivel kisebb volt, viszont ez az egész rész piros volt. És valami nagyon megrázóan nézett ki, fú, tehát az még ma is így felrémlik rémálmaimban az a Note S gép. Annyira csúnya külső. Volt, igen, vagy ilyen túl nagyon, piros? Tehát most nézd meg ezt a szint itt, ezt a fényes, ilyen pirosas, májvás ilyen szint. Na ebben pompázott az egész, és azért az elég ütős volt, főleg ha ugye ilyen fényes környezetben volt a Note S gép. Viszont ugye most azért igen jó, hogy inkább fekete színekkel játszadozott a Toshiba, sőt, ilyen picit ilyen hálós ugye, dizájn látható itt a csuklótámaszon, illetve végig föl a hangszórókig, illetve maga ugye a billentyűzet is fekete, ami egyébként ugye ilyen vékonyított kialakítású, természetesen magyar kiosztás, de ha lecsukjuk, lecsuknád nekem, légy szíves. Akkor ugye itt hátul is a fekete a meghatározó, és csak maga a termékcsalád, illetve a márkanév került pirossal ugye rászitázva erre a fedlapra, és ugye csak ilyen körbefutó csíkon találkozhatunk újra ezzel a színnel, úgyhogy a Toshiba most eléggé mértékletes volt ezzel a piros, vagy fényes piros, metálos piros szín használatával, ami mindenféleképpen tetszetősebb, ezzel szerintem sokkal eladhatóbb ez a Note S gép, hiszen nem egy ilyen
úgymond meghökkentő dizájnt kapott, hanem tényleg akár ebben is versenyezhet az Asus, az MSI vagy az egyéb ugye, gyártók termékeivel, akár ide sorolhatjuk egyébként az Alienware-t is. Tehát a Cosmio X511W konfiguráció az kb. 500 000 forint körül vásárolható meg, természetesen rengeteg program jár hozzá, illetve 2 év garancia, úgyhogy aki úgymond szeretne egy picivel egyedibb gamer notesgépet, ami tuti, hogy senki másnak nincs az országban, vagy maximum egy embernek, akkor az dönthet az X500 mellett, én úgy gondolom. Úgyhogy ennyi lett volna ez a gamer, és akkor felfedjük. És akkor most fedjük fel a titkot, vagyis hát az előbb már felfedtük, ugye jó. Itt elbújt a monitor mögött. Jó, még látszol. Egy számítógép. Várjál, ez közben így arrébb. Tedd arrébb, és akkor én is arrébb jövök, és úgy jó lesz. Nagyon nehéz? Mennyire hordozható? Sem ennyire. Nyilván. Mondd! Tök jó. Kopogni nem szokott? De majd szok, de be kell jönni, mert neki időre kell menni. Jól van. Szeretettel váljuk. Ilyen fél óra szünetet tartottok, azt tök elég. Mi? Ha mindjárt vége az egésznek. Ja, jó. Ez mit jelent mindjárt? Hát 8 perc. Okay. Jól van. Tehát, engedélyt arra, hogy befejezzük a mélyvizet. Hát emberek itt nem van, nincsenek tisztában az, hogy ez mennyire fontos. Mennyire látszom áll. Bele? Még közelebb. Most már jó. Még közelebb. Nem, most már jó. Na. Akkor lássuk ezt az Invin számítógépházat, ami voltaképp egy mini ITX-es számítógépház. Ezt így le kell fogni és így kinyitni. Tápot kapunk hozzá egyébként, illetve két USB 2.0 kompatibilis USB portot is. És hát ugye az Invin számítógépházak között van direkt egy ilyen sorozat nőknek, és annak ez a legújabb termékcsaládja. Van egyébként a sorozatban más, hogy is mondjam, másféleképpen nőies, például ilyen kis Swarovski kristályokkal díszített, nem pedig ilyen naggyal, itt ez a power gomb. Tehát azok is megtalálják a számításukat, akik igazából így a commerce-ebb stílust kedvelik, meg azok is, akik pedig bevállalnak egy ilyen rózsaszín májva-szerű számítógépházat. Illetve nézzük akkor itt. Ó, milyen kecsesen bontod le az oldalát. Azt remélem mindenki látta. Hát ugye elég kicsi számítógépház, de ezzel gondolom nem mondtam újat. Ja. Belefér minden, aminek bele kell félnie. Mini ITX vagy mini DTX alaplap. Ugye az USB port az már megvan, táp az van benne, HDD-t lehet ide alulra berakni, illetve SSD-nek is van hely, ha jól tudom. SSD. SSD is belefér ide. Igen, elvileg itt vannak ilyen, ugye, ilyen felfogató pontok, yep. Meg akár ide is. Meg hát nyilván ez a bazi nagy rész itt, ez ugye az optikai meghajtónak a kis fiókja. Egyébként nehogy azt tudjátok, hogy ez itt benne van, ez nyilván a különböző szerelékeket tartalmazza, amit majd valahogy így ki kell hámozni a házból egyébként. Ezt itt le lehet szedni, szóval. Látjátok? Tehát ilyen az, amikor egy nő számítógép házat szerel. Hát kínálom volna erről. Jó. Oké. Egy csomóra már el is veszett. És egyébként ez pedig itt lepattintható, és most tenném hozzá, hogy ez nem csak rózsaszínben kapható, hanem pezsgő színben is, igen, meg feketében. Így van. Szóval, hogyha véletlenül az lenne a preferenciánk, hogy akkor ezt most így szeretnénk innen levenni, akkor ezt levehetjük. És ez így, ja, hát akkor ez így mi is van. Tessék. És akkor hát nyilván itt elő lehet akkor betolni az optikai meghajtót. Itt, hogyha ezt kicsavarozod, akkor ezt teljesen ki lehet emelni, most nem csavarozzuk ki érhető módon. Egyébként hát feltétlenül az az első lépés, hiszen máshogy alaplapot ebben nem lehet tenni. Igen. Úgyhogy, illetve ha már itt tartunk, akkor ugye a hátlapot is meg kell nézni. Nyilván, ide lehet beilleszteni két pluszkártyát. Méghozzá azért ugye csak alacsony profilról van szó, ami azért viszonylag ritka itthon, de lehet találni mondjuk ilyen videókártyát is egyébként. Ugye ide jött a HDD, ahogy mondtad, kis ilyen kis szellőző rosté is van. A szellőzés az kiváló, tenném hozzá most. Ugye itt is vannak ezek a rostéjok, felül is teljesen, majdhogy nem teljesen nyitott. És itt van egy ventilátor egyébként. Igen. Meg a tápnak is van egy kicsike ventilátora, amit majd szerintem így a közeli képeken megmutatunk. Mert érdekes, hogy a tápegység az közvetlenül a ház elejében található, vagy első felében. Egy ilyen nagyon hosszúkás ilyen téglatest, ami egyébként 160 wattos, tehát az ilyen mini ITX
alaplapokkal, alaplapos ilyen konfigurációkat, ez simán elviszi, úristen, hát még ha telirakja az ember optikai meghajtóval, HDD-vel, két kártyával, stb., akkor is bőven elegendő marad a tápnak a teljesítménye. Úgyhogy hát, ja nem mondtuk, még mennyibe kerül. Ja, igen. 17 000 forintért számítják be itt Magyarországon, elvileg ebben nincsen benne a maga a táp, viszont mi kaptunk hozzá, és külföldi weboldalakon pedig mindegyikhez van közben táp, szóval gondolom ez ilyen anomália. Igen, nagy valószínűsége lesz, azért így lehet megvásárolni tápegységgel együtt, hiszen azért ennek így nem lenne sok értelme, hiszen ilyen speciális tápegységet külön nem nagyon lehet vásárolni itthon, ha igenis, akkor valószínűleg baromi drágán. Úgyhogy aki mondjuk a barátnőjét szeretné meglepni egy számítógéppel, viszont fontos, hogy ugye kis helyet foglaljon, meg csendes legyen, adott esetben ugye csajos is, mondjuk nem feltétlenül kell rögtön a rózsaszín mellett dönteni, úgyhogy lehet keresni. Ott van, voltak a szerkesztőségben olyan lányok, akiknek ez nagyon tetszett, Áginak például. Mondjuk jó, igen, ez tényleg a barátnő stílusától függ. Akkor azért ezt érdemes lehet beválni, hiszen azért itthon nagyon hasonló dizájnú, vagy így a hölgyeknek szánt ház azért nem található, főleg nem ilyen áron. Azért 17 000 forint tápegységgel együtt, egy ilyen kicsi, kompakt házzal, házban azért az szerintem nem túl húzós, sőt, szerintem belefér, ha főleg, ha ilyen kis gépet épít az ember. Úgyhogy hát ez volt az InVin Diva. Szerintem most egy ideig egyébként nem fogunk női házakat így nézőgetni. Hát nincs is. Mert nincs. Összvisz három van. Van az InVin alud, van az InVin, ha jól emlékszem, bel, és van ez. Igen, és kb. Ennyi. Sehol máshol. Hazánkban nyilván ennek nincs túl nagy piaca, mondjuk szeretnénk, hogy legyen igaz elektrosszerkesztőnő. Hát jó, hogy szeretnénk, hát persze, jó, mindennek örülünk, amit végre valahára azt mondják, hogy jaj, persze, nőknek is. Szóval ez lett volna az InVin divája, illetve a júliusi mélyvíz. Hú, azért most már nagyon nyár van, most már nem bírom ezt így itt ülni, mert fáradok. Jó, akkor menjünk haza. Nem menjünk haza, menjünk nyaralni. Strandra. Tényleg, vajon hova? Hát a GameStar táborba. Egyébként, ja, a legfontosabb hír a GameStar táborra kapcsolatban nem a mélyvíz, kit érdekel a mélyvíz a GameStar táborban, hanem az, hogy lesznek csajok! Mármint nyilván te leszel az lesznek egyik. Lesznek pasi! Igen, az egyik csaj, de nem ezt kire gondoltunk, hanem jönnek az apszlányok elvileg a tábor. Úgyhogy élőben is lehet majd velük beszélgetni, na nem csúnya témákról, az megmarad nekünk Flatline-nal így együtt. Lángosevési szokásaikról majd kifogjátok. Milyen rókák vagyunk itt? Milyen rókák? Mert ezek hány évesek? Jó, milyen róka? Tényleg. Szóval kettő max, ne viccelj már. Hát az éve... És én hány éves vagyok? 55, mint 25? Nem. Sokkal fiatalabb. Idősítesz. Bocs. Na, szóval a GS tábor az nagyon übercool lesz, van még szabad hely, úgyhogy jelentkezzetek, főleg ha szeretnétek évvel találkozni, velem annyira nem feltelne, meg pláne nem, úgyhogy... Nem, és pingpongozni fogunk egész nap. Meg lángos sütni. Tényleg. Sorba, és légy szíves, hadd játszunk, és nem, 79-96, te jössz. Igen, és akkor mindig, amikor véget ér, majd meccsünk visszavágó, persze! Igen, vizet, dupla vagy semmi GTX-ért, jó, oké. Micsoda, jaj! Tényleg, mi van az ingyen McDonald's menümmel?